Ma szavaztuk, srácok, ebben a videóban workshopos pályákat fogunk kipróbálni. Tartsatok velünk! Na, én is itt vagyok. 3 pálya lesz. Dusk Slide Castle. Ez az a kastélyos. Hú, én valami ketrecbe. Ja, te is. És itt hogy kéne felmenni nekünk? Vagy nem itt kell kijönni? Várjál. Ott a jumper, tényleg. Majdnem elkaptam. És most hol vagy? Várjál már azért. Állj! Nem bírok ráugrani. Nem! Bro, én nem tudok ráugrani a jumpadre. Na most már meg vagyok. Rendesen egy jó parkour. Én is itt vagyok. Nem látok semmit. Ja, és innen kellene oda fel? Vagy... Hol? Ja, ott a cél, várjál, akkor... Ja, aha. Úgy kéne... Oda fel kéne menni, és onnan... Várjál, megpróbálom. Megvolt, hogyan? Ne! Várjál, innen feljövök megint. Nehéz. Megvan! Itt vagyok. Jó, és akkor itt kell lecsúszni ezen a csúszdán. Ja, és... Aha, ez ilyen nagyon... Én erre jövök. Ez micsoda? Úristen. Ez furcsa. Úristen. Aha. Én eljöttem valahova. Én is leestem, és ide spawn. Jó, legalább van checkpoint. Ez mi? Te is... Várjál, én itt jövök ám. Ja nem, én már egyből erre jövök. Jó. Erre eljövök. Én nem. Ja, nem. Jó. Úristen, és akkor itt meg... Úristen. Ne. Én nem tudok átmenni. Jó. Én már itt vagyok. Jó, most elmegy, és akkor én meg itt jövök. Azaz... Jó, sikerült. Erre eljövök. Megvan? Ja, én már jövök tovább. Úristen. De itt most a nagy jumpadre kell ráugrani, ez ilyen bitang nagy. Én már mindjárt... Basszus, elrontottam, de remélem, azaz van checkpoint. Nem, még egyszer kéne rajta pattogni. Kicsit menjünk közelebb. Még egyszer. Azaz, és... Ott abban csak elkapjuk azt, nem kapjuk el a szét, nem áll. Pedig majdnem sikerült. Most nagyon a szélét kaptam el, most biztos. Azaz sikerült. Erre eljövök. Hú, nehogy kiesek ebből a csúszdából. De nem látok se. Nem menj már itt a célba. Hát de, mert akkor nem akarom, hogy azért túl 30 perces legyen a videó. Ez nehéz lenne megvágni. Én már itt vagyok a célnál. Látsz? Hogy írta fel? Vagy a finishnél alapból az van oda felírva, hogy finish. De ezt nagyon jól van megcsinálva. Ott jössz, gyerünk, hát ott amúgy... Hát ez már easy, patog még egyszer az. Itt már csak le kell csúsznod a csúszdán, aztán ide feldob erre a kis zére. Mindegy, bemegyek. Hát, ja, ennyi igazából. Ez tök jó pálya volt amúgy. Kicsit furfangos az elején. Menjünk a következőre. Én nagyon nagyot szívtam ott, amikor ott megy körbe az ajző. Várjál, basszus. Na most melyik volt az? Elveszítettük az egyik pályakódját, na mindegy, akkor jön... mindegy, akkor
Majd keresünk egyet. Ctrl-C, jó van. Climb, és akkor csinálok még egyet. De már hívnak minket. És akkor Ctrl-V, és akkor ez lesz az új... Nem jó a kód, várja. Lehet, akkor mindegy. Hát, Dusk Atlantis, jó, ez jó lesz. Atlantis. Ha valami Atlantis. Fogalmam sincsen. De várja, hívlak. Gyere be, aztán jöjjön a második kör. Azt hiszem, hogy izé hív. Várja. Mindegy. Ez is ilyen. Ott láttad a legfelső tornyot? Ott van fönt a cél. Ez nagyon jó. És akkor itt kell végigmenni. Aha, azok nagyon jók ott, nem? Nekem már most tetszik amúgy a pálya. Kicsit. Ez ilyen Humble Stumble-ből van megcsinálva. Ja, lehet, úristen. Én már túljutottam, én már itt vagyok a követ. Az micsoda, itt felvisz valami. Itt felvisz valami, én jövök. Ja, itt várj, ezt figyeld, itt. És akkor... Nem, ez úgy vágcsolom, látod, ott kicsit kilóg a torony széléből, itt fel lehet menni. Azt hiszem, ezen a tornyon lesz ennek a toronynak a tetején lesz a cél. Ez micsoda itt? Itt megint fel kell menni, csak be ne menj alá, mert lebággolsz. Én már meg vagyok. Na itt már itt kell menni, végig menni. Ezen a korláton. Aha, csak menjél? Aha. Gyere ide. Aha. Milyen dagadtak ezek a floor flippek, vagy... Én leestem. Ja, de itt fel tudok visszamenni. Viszont csak az elejére. Aha, itt is van egy ilyen feldobó. Az nem túl jó. Na várjunk, mindegy, megyek. Aztán nem kell megvárnunk. Innen át tudok ide. Jó, és akkor itt megint jön egy ilyen felvonó. Hát jó fel Hát, aha, és akkor azt hiszem ennek a toronynak a tetején van a cél. Új, én bebaggoltam. 51-es minél belaggoltam. Szerintem engem ki fog dobni a játék. Ja nem, csak nagyon laggolok és lebaggoltam, de remélem van checkpoint. Jó, van check. Hát itt van checkpoint, nem baj, ez amúgy teljesen jó. Vagy megvársz a cél, mondjuk nem kell megvárnod a célból. Nem kell, mert én sem vártam meg az előzőbe. De ott meg már én nagyon végén. Az meg nem lenne túl fair, hogy te megvársz, én meg nem. Na már megint leestem, én nagyon béna vagyok. Tesó, ez itt esküvőn van megcsinálva ilyen toronyba. Rá? Én nekem is az egy... Itt te ráugrottál a jumpadre? Na már megint hívnak. Ja, én is ráugrottam a jumpadre, kicsit fura, de... Ó, itt vagy, várjál. De kinyomom. Azt hiszem, várj. Jó, megy tovább is akkor. Jó, itt. Várj. De nem már hívnak mindig. Ja, aha. Ó, hát ez amúgy... Na most menj be te. Mert az előbb én mentem be. És akkor hát utoljára meg válasszunk ki valamit, mert én véletlenül kitöröltem az egyik pályakódját, aztán mindegy, itt vágok egyet. Na, itt vagyunk a harmadik pályánál, nézzük meg, hogy az építő, aki építette. Hát amúgy én nagyon meglepődtem ezeken a mappokon, ezek nagyon jók voltak. Ez Dusk Clock City. Ja, és itt van cél. Igen, ott bent a házban. Ja, ott látom. De ez amúgy nem is tűnik olyan nehéznek, nem? Ja, hogy itt... Ja, hát lehet, hogy... Engem nagyon elütött az egyik, várjál már, hát azért... Ezek nagyon el tudnak ütni, ha nem vigyázol. Így várjunk. Én megint belaggoltam, várjál. No, én megint belaggoltam. Én szerintem oda leugrok amúgy itt nekem.
könnyebbnek, egy kicsit nehézkes a haladás, de double jumpokkal meg lehet oldani. Szerintem. Én meg vagyok amúgy. Látod, hogyan pattantak fel? Osztok! Így. Azon a spinnes úgy lebagoltam. Ja, én is ott az... Ne tolj le! Én még pont elértem. Azaz, elértem. Én már itt jövök. Úristen. Úristen. Itt egybe van rakva kettő. Ez a harmadik. Hát ez amúgy nem volt olyan nehéz. Én innen. És én előbb beértem. Na ennyi lett volna a mai videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Jók legyetek. Szevasztok!